Sziasztok! Sabján Adrián vagyok, cukrász és a Kék Togó Budapest tulajdonosa. Húsvét alkalmából egy nagyon izgalmas versenyre invitálok benneteket, ahol konyhai robotgépet és akár a Hobby Cukrászat című könyvemet is megnyerhetitek. Mondom, hogyan vehetsz részt a versenyen. Első lépés. Készítsd el a kedvenc húsvéti süteményedet. Második lépés. Egy posztitre, papírszalvétára, vagy akár csak egy kis cetlire írd rá ezt a hashtaget. Harmadik lépés. Készíts fotót a süteményedről úgy, hogy a hashtag is jól látszódjon. Negyedik lépés. Töltsd fel a képet a Pláza weboldalára. A fődíj mellett egy közönség által választott nyertes is lesz, így lehetőséged lesz a képet megosztani barátaiddal, akik szavazhatnak majd rád, és ha mindez nem lenne elég, március 23-án egy húsvéti süteménykóstolóra és kézműveskedésre is várunk benneteket a Duna Pláza földszintjén.